Köszönjük Önöket! A stúdióban Viktor és Levi, ez pedig itt a GVTV áprilisi adása. Már is kezdünk! Divat bemutatókat is megszégyenített az idei Pizsi Parti. Stábunk végigkísérte az est történéseit, kövessék figyelemmel! Plüss, kispárna, kedvenc Pizsi. A tavalyi évhez hasonlóan idén tavasszal is megrendezésre került a Pizsi Parti. A délután elején mindenki átvette a viccesnél viccesebb jelmezét, majd utána kezdetét vette a fergeteges mulatság. Rengeteg különböző programokkal készültek nektek az ifjú vezetők, így lehetőségetek volt részt venni egy kisebb hüvidiga bajnokságon, filmezni a szalonkocsiba, Valdókat keresni a múzeumban, vagy akár félelmetes kígyókat és pókokat simogatni. Stábunk az egész rendezvény alatt forgatott, és érdekesebbnél érdekesebb témákban tett fel számotokra kérdéseket. Hallgassuk meg benneteket, hogy milyen különböző válaszokat adtatok a riportereknek. Pizsi Parti 2018 GVTV, arra kérdezik a gyerekeket, hogy melyik a kedvenc Top Joy ízük. Szia! Melyik a kedvenc Top Joy-od? Kedves varázsdoboz, mióta töltött be ezt a titulust? Ebben a titulusban körülbelül fél órával ezelőtt lettem kinevezve, nagyon felelősségteljes beosztás, jó tulajdonságokat osztok ki az eddig meglévő rossz tulajdonságok ellenében. Mi volt eddig a legjobb tulajdonság szerinted, amit kiosztottál? A legjobb tulajdonság eddig, önbizalmat tudtam adni egy olyan gyereknek, akinek eddig nem volt. Ó, ez nagyon-nagyon-nagyon szép. Kaktusz. Mangó. Harmagörög. Mangó. A kígyós mi? Mangó. Mangó? A kaktusz. Kaktuszos. Indul a GVTV! Nekem is almás dinnyes. Célegyenesben az IFI képzés. Április utolsó hétvégéjén már egy háromnapos túrán kellett helytálniuk az IK-soknak. A tanév végéhez közeledve idén is megrendezésre került az IFI képzős túra. Három nap alatt Kismaroson az IFI képzősök több előadáson és gyakorlaton vettek részt, feladatokat oldottak meg és játékokat találtak ki. Annak ellenére, hogy a túra fárasztó volt, összességében jó hangulatban telt el. Az IFI képzés következő nagy eseménye a nyári 6 napos tábor lesz, szeptembertől pedig már IFI-ként tevékenykednek a mostani IFI képzősök. Április 14-én megrendezésre került a Gyermekvasút napja. Az évek óta igen népszerű program idén is remekül sikerült. A 2006-os gép által vontatott külön vonat utasai rendkívül színes programokon vehetnek részt. Megrendezésre került a Gyermekvasút napja. Széchenyi egyen kezdtük az ünneplést, melyet a Nosztalgia zenekar nyitott meg. Ezután egy emlékfát ültettünk az újdonsült emlékligetbe. Az ünnepség végeztével külön vonat indult Hűvösvölgy állomásra. Zárójeles megjegyzésként hozzátenném, hogy 220 darab vendég váltott jegyet erre a vonatra, ami a belegondoltok elképesztően sok. Megérkeztünk Hűvösvölgybe, ahol vendégeink számára egy finom ebéddel kedveskedtünk. Az ebéd után lehetőség nyílt mindenkinek, hogy betekintést nyerjenek a fűtőház kulisszái mögé, illetve hogy megtekintsék a múzeumi kiállítást is. Ezzel a nappal párhuzamosan zajlott a BKV Óbudai buszgarázsának családi napja is. A két helyszín között napközben Ikarusz buszok közlekedtek, melyek folyamatosan hozták nekünk a célközönséget. Összességében egy nagyon jó napot zárhatunk magunk mögött, reméljük a jövő év is ugyanilyen jó lesz. Most pedig következzen Jancsulák Bence a tanév végi programajánlónkkal.
Május 27-én vasárnap kerül megrendezésre a Gyermeknap a Gyermekvasúton című rendezvény Hűvösvölgy állomáson az állomás előtti téren. Lehetőséged lesz ugráróvárazni, az alkotóházban tevékenykedni, vagy pedig a hajtányt is kipróbálhatod, hogyha szeretnéd, illetve a színpadon több neves előadó is közül is válogathatsz, ilyenek például az Irigy Hónaj Mili és az Animal Cannibals. Május 26-án szombaton fog sor kerülni a Gasztroklub idei utolsó alkalmára, amelynek keretein belül a táborban töltettek el egy közös sütögetést. Erre az alkalomra a résztvevőktől nem pénzt, hanem szalonnát, kolbász, zöldséget várnak, amit helyben el is tudtok majd fogyasztani. Hallottál már a Future Parkról? Ez egy vadi új interaktív élményközpont, melynek megismerésére neked is lehetőséged nyílik, ha a Kultúrklubbal tartasz június 1-én. Fontos, hogy a programra előzetesen kell regisztrálni a nevelőnél befizetett 1700 forintos részvételi díj ellenében, amit május 30-áig kell majd megtenned. Egyre közeledik a Family Fest időpontja. Június 3-án te és a családod tölthettek el egy csodálatos napot a Kamara erdőben. Lehetőséged lesz kipróbálni az élő csocsót, a szabadtéri lézerharcot, vagy akár a medencét is, és persze a jól megszokott méta döntő sem maradhat el. Kérjük, hogy aki még nem tette meg az 1000 forintos részvevőnkénti előleget, minél hamarabb fizesse be a nevelőirodában. Június 9-én fogják felavatni a 60. és a 61. gyermekvasutas tanfolyamot elvégzett ifjú pajtásokat Hűvösvölgy állomáson délelőtt. Ez volt már a GVTV híradó, tartsanak velünk legközelebb is, addig is kövessenek minket Facebookon, illetve iratkozzanak a YouTube csatornánkra. Viszontlátásra! Later. I got to love.